Kedves nézőink, a Szerencsi Híradót látják, köszöntöm Önöket, Kuti Kuruc Hajnalka vagyok. Az elkövetkezendő időszakban Szerencsváros önkormányzatának megbízásából a Globo Televízió készíti a város életéről szóló heti közéleti magazint, amely minden szombaton 17 órakor kerül adásba. Nézzük az elmúlt napok legfontosabb híreit Szerencsvárosából. Változás. Új igazgató a Bocskai István Katolikus Gimnáziumban. Bábuk, szalmabálákból alkotás ont határában. Egészség, megújult a Szerencsi Alba gyógyszertár. Új igazgatója lett a Bocskai István Katolikus Gimnáziumnak és Technikumnak Gasperné Tilman Edina személyében, aki korábban a Bolyai János Katolikus Általános Iskola intézmény vezetői posztját töltötte be. Az újdonsült igazgató óriási megtiszteltetésnek tartja a felkérést. Ternyák Csaba, az Egri főegyházmegye érseke még július 12-én Egerben az érseki palota magánkápolnájában adta át megbízó levelét Gasperné Tilman Edinának, aki elmondta, sose futamodott meg az előtte álló feladatok elől, és mindig bátran belevágott az őt váró kihívásokba. Hát valójában, amikor igent mondtam, hosszas gondolkodás után érsek úrnak a kérésére, akkor elkezdődött nyilván az a fajta gondolkodás, hogy ezért az intézményért, a Bocskai István Katolikus Gimnázium és Technikumért mit tudok tenni, hogyan tudom segíteni az itt dolgozók, az idejáró gyerekeknek a munkáját, ezzel biztosítva a még sikeresebb jövőt. Nagyon fontosnak tartom azt, hogy egy vezető magában nem jelent semmit, és képtelen bármit is elérni. Fontosnak tartom azt, hogy egy vezető magában kevés ahhoz, hogy egy intézmény működni tudjon, ahhoz meg főleg kevés, hogy sikeresen tudjon működni. Fontos, hogy együtt, egymásért, a gyerekekért tudjunk kézenfogva dolgozni, és ehhez úgy gondolom, hogy alapot kell, hogy jelentsen a múlt, és a hagyományokat tiszteletben tartva, a jelenben együtt gondolkodva, közösen célokat kitűzve tegyünk a sikeres jövő érdekében. Számomra egy iskola életében mindig legfontosabb a gyermek, és nyilván nagyon fontos a pedagógus és a szülő együttműködése. Én ezt is úgy gondolom, hogy itt is kiemelt fontosságú feladatként fogom kezelni. A kollégák közül azok, akikkel együtt fogok közvetlenül dolgozni, az igazgató helyettesek, illetve a kibővített vezetőségnek a tagjai, ez azt jelenti, hogy 10 munkaközösség vezető, aki a kibővített vezetőségnek még tagja. Nagyon fontosnak tartom a közös gondolkodást minden kollégával, de nagy örömömre szolgál az, hogy akiket felkértem arra, hogy közvetlenül segítsék a munkámat, a 3 igazgató helyettes, illetve a kibővített vezetőségnek a tagjai mindannyian igent mondtak erre a felkérésre, és ez számomra óriási hátországot és biztonságot jelent, és ezúton is köszönöm nekik, és nagyon örülök annak, hogy augusztus közepén együtt tölthetünk majd 3 napot Mezőkövesden, amelynek az lesz a célja, amely 3 napnak az lesz a célja, hogy előkészítsük a következő tanévet, közösen gondolkozzunk, közösen kitűzzük a célokat, és megtervezzük ennek a megvalósítását a rövidebb és hosszabb távú jövőben. Az új igazgató munkáját 3 igazgató helyettes is segíteni fogja, név szerint Reményi Szabolcs, Bodnárné Göndör Magdolna és Csíder Andorné. A gimnázium vezetősége már gőzerővel dolgozik azon, hogy az előttük álló tanév minél gördülékenyebben kezdődjék meg. Július 18-án az átadás átvétel után belevetettük magunkat a munkába, és azért azt elmondom, hogy óriási feladat. Nyilván a felújítások zajlanak, a tanév tervezése zajlik. A szakos ellátottságunkról azt tudom mondani, hogy 100%-os, és nagyon örülök annak, hogy újabb és újabb önéletrajzok érkeznek be, illetve keresnek meg pedagógus kollégák, és jelzik azt, hogy örömmel lennének ennek a csapatnak a tagjai, mert tekintettel arra, hogy azért a pedagógusok száma sajnos csökken, ez most nem erről tesz számomra tanúbizonyságot.
Nyilván az előkészületek, az órarendkészítés, a tanulócsoportok kialakítása, ez még egy kicsit várat magára, mert még sokkal nagyobb léptékű feladatokkal kell foglalkoznunk. A Bocskai István Katolikus Gimnáziumban és Technikumban számos tagozat várja a végzős, általános iskolai tanulókat, a technikumi képzésen belül lehetőség nyílik például a gazdálkodás és menedzsment szakra való jelentkezésre. Amennyiben gimnáziumi képzésre szeretne járni a leendő bocskai diák, az általános mellett rendészeti, informatikai, nyelvi és biológiai tagozat közül választhat, de igencsak népszerű a hatosztályos képzés is, mely lehetőséget nyújt a gimnáziumi jelentkezésre már az általános iskolai 6. osztályt követően. Várhatóan közel 500 diák fogja megkezdeni az idei tanévet a Bocskai István Katolikus Gimnáziumban és Technikumban, akiket az új vezetés és a leendő oktatók is sok szeretettel várnak. Az Egri Főegyház megye 2022. július 18-tól az eddigi igazgató helyettes Szabó Nédrozda orsolyát bízta meg a Szerencsi Bolyai János Katolikus Általános Iskola intézmény vezetői feladatainak az ellátásával. A pedagógus elsődleges feladatának tekinti a gyerekek eredményes oktatását és nevelését, a szülőkkel meglévő jó kapcsolat további erősítését. A nemrég kinevezett megbízott intézményvezető tervei között szerepel olyan oktató-nevelő környezet biztosítása a diákok számára, ami hozzájárul a nebulók képességeinek kibontakoztatásához, míg az iskolában dolgozók részére a nyugodt, kiegyensúlyozott munkakörülmény biztosítása, nem megfeledkezve a szülőkkel ápolt jó kapcsolat megtartására is. A megbízott intézményvezető munkáját két helyettese, Juhász Tibor Istvánné és Szabó Edina segítik. Minden iskolának nagyon fontos a mai oktatási környezetben az, hogy hogyan és milyen módon tudja a saját erősségeit a szülők felé kommunikálni. Erre eddig is megragadtunk minden lehetőséget, akár a sajton keresztül, akár a más média felületeken való megjelenéssel. Az, hogy miért választa valaki a Bolyai János Katolikus Általános Iskolát, én azt gondolom, hogy erre a legjobb érv az az elvégzett munkánk. Az a magas színvonalú oktató-nevelő munka, amely iskolánkban folyik, amely kiegészül a katolikus nevelésből adódó lelkülettel. A hozzánk érkező gyerekek mindegyike egyéni figyelmet, törődést kap kollégáinktól, és igyekszünk a gyermekekben rejlő talentumokat és tehetségeket megkeresni, a gyengébben teljesítő gyerekeket fölzárkóztatni, segíteni és támogatni. Nagyon erős intézményünkben a tehetséggondozás, melyhez a Debreceni Egyetem kiválósága, dr. Balogh László professzor hozzájárul szakmai munkájával. Tehetségkereső programunkban 5.-6. évfolyamon a gyerekek olyan programban vehetnek részt, melyben kipróbálhatják magukat több területen, és keressük azokat a tehetségi ígéreteket, akiket már 7. évfolyamtól egyéni mentorálási programba tudunk majd bevonni. A kicsikék számára sem kevés, amit kínál az iskolánk, hiszen a kicsik számára is változatos kínálattal rendelkezik intézményünk, hiszen a szülők már első osztálytól választhatják az idegen nyelvet gyermeküknek, illetve kosárpalánta programot kínálunk azoknak a gyerekeknek, akiknek még a mozgás és a sport lesz a fontosabb 6-7 éves korban, amikor ide beiratkoznak. Együttműködésünk töretlen a Sárospataki Alapfokú Művészetoktatási Intézménnyel, néptánc foglalkozásokon vehetnek részt a gyerekek, modern tánc és képzőművészeti foglalkozásokat kínálunk nekik. A városon belül természetesen élő az együttműködésünk a többi oktatási nevelési intézménnyel is, az óvodákkal, a Rákóczi Zsigmond Református két tanítási nyelvű általános iskolával és természetesen a Bocskai István Katolikus Gimnáziummal. Programjainkon szívesen látjuk vendégül más intézmények tanulóit, és mi is szívesen veszünk részt ilyen programokon. A tantestület tagjai még a jól megérdemelt pihenésüket töltik, ennek ellenére a Bolyai János Katolikus Általános Iskolában nem állt meg az élet. Végzik az éves karbantartási és felújítási munkálatokat, a tantermek festését, interaktív táblák tantermekbe történő felszerelését, melyet a fenntartó az Egri Főegyházmegye több mint 14 millió forinttal támogat. A tanév két új első osztállyal kezdődik, akikkel együtt várhatóan közel 400 tanuló ül majd szeptember elején iskolapadba a Bolyai János Katolikus Általános Iskolában, hogy megkezdjék a 2022-23-as tanévet.
A tavalyi felújításoknak köszönhetően több évtizednyi várakozást követően ismét élettel teli a Szerencsi Közösségi Ház, vagy ahogy a szerencsi lakosok nevezik, az R-épület. A létesítmény rekonstruálása végül kifizetődött, a közösségi ház megnyitása óta számtalan eseményt szerveztek az épületben, július 19-én Hobbi Varró Klub vette kezdetét. A közösségi házat EFOP pályázat segítségével sikerült felújítani, mely két részből állt. Az egyik részéből magát az épületet újították fel, míg a másik részből pedig a gyerekesség program számára létesítettek irodákat, akiknek elsődleges feladatuk a hátrányos helyzetű gyermekek megsegítése. A létesítmény végül idén május 26-án nyitotta meg kapuit. A rászorulók megsegítése mellett a közösségi ház dolgozói feladatuknak érzik, hogy az épület valóban közösségi házként funkcionáljon, ami számos társasági rendezvénynek adhat otthont. Borika részéről érkezett a megkeresés, hogy a gyerekeknek tartsunk valami kedvcsináló foglalkozást, amivel kedvet csinálunk nekik a varráshoz, különböző dekorációs technikákkal. Párnákat hogyan készíthetnek, esetleg neszeszereket, esetleg ilyen egyszerűbb, apró, de mégis használható és praktikus dolgot, ami nekik is tetszik, és meghozza őket a kreatív varráshoz. Miket készítettek itt? Táskát hoztam, tehát hátizsákot készítettünk. Igazániból ez nem is annyira gyerekeknek való még, de egyébként aki vannak közöttük nagyobbak, akik meg tudják csinálni, nagyon élvezték a varást. Párnát készítettünk, ezt is nagyon nagy szeretettel csinálják a gyerekek, nagyon élvezik, úgyhogy örülünk, hogyha ilyenbe tudunk segíteni nekik. Hogy látják a szakma jövőt? Hiány szakmának számít már a manapság a varrónő, vagy a jó szabó? A varrónő az igen, pedig nagy hiány az ő személyük, tehát nagyon sok nagy tudással rendelkező varrónőkre szükség van. Csak sajnos a tömeggyártott ruhák elvesztik az emberek kedvét attól, hogy egyedi dolgokat, egyedi ruhákat, egyedi kiegészítőket készítessenek, és inkább egyszerűbb a boltba megvenni, mint hogy megvarrassák, igen, egy varrónővel. Nehéz szakma a varrónő szakmája. Igazándiból azt veszük észre, hogy a fiatalok most jobban hajlanak az egyedi darabokra, ami csak nekik van, csak olyan elkészített úgy pici gyerekeknek, tehát most azt tapasztaljuk, hogy pici gyerekeknek is nagyon sokan kérik a babapóját, a kis ágyba való dolgokat, úgyhogy ahogy látjuk, egyedi jobb, nagyobb, igen. Nevekkel ellátva, úgyhogy igazándiból most lesz ennek szerintem keletje. Én kimondottan egyedi dolgokkal, egyedi póló feliratozásokkal foglalkozom, a gyerekeknek is névre szóló ágytakarókat, babatakarókat készítünk, és nagyon sokan keresik, hál' Istennek. Az egyedit, azt, ami nem jön szembe az utcán, amit nem lehet a te nagy áruházakba megvásárolni. A nyilvános események sora a későbbiekben sem ér véget, a jövőben további színes programok várják Szerencs és a környező települések lakosait, akiket a szervezők sok szeretettel várnak. Július közepétől igazi különlegesség várja az Ondra érkezőket. A településrész újabb látványossága férfit és nőt formáló szalmabálákból készült óriási szalmabábú. Szerencs felől érkezve, a határban lévő festői táj hegyeivel és szőlős soraival már korábban is ámulatba ejtette az autósokat, járókelőket és kerékpárosokat egyaránt. A gyönyörű magyar látkép azonban tovább gazdagodott, ezúttal az emberi kreativitásnak köszönhetően. Az ötlet nem most kezdődött, ezt már tavaly pedzegettük, csak ugye itt volt a pandémia, és ezért mindig elhalogattuk. Aztán most az éven úgy jött az ötlet újra, vagy felmerült újra, hogy learadtak itt. És akkor mindenki fényképezkedett a tájjal, a gyönyörű bálákkal, és akkor gondoltuk úgy, hogy hát akkor ne a csupasz bála legyen, hanem nézzen ki valahogy, és akkor szívesen álljanak oda az emberek. Miért pont ezeket a bábukat formálták meg? Végül is azért esett a választásunk egy fiú és lányra, mert azt szerettük volna, hogy legyen, aki üdvözli az idetérőket, és legyen, aki búcsúztatja.
és úgy szerettük volna igazából, hogy falu eleje, falu vége, de mivel útfelújítás van, és a munkagépek ott állnak, így egymás mellé kerültek, és így búcsúztatnak és üdvözölnek. Kik segítettek ebben a munkában? Milyen segítséget nyújtottak ez elkészítésükbe? Kolléganőim segítettek, szeretném név szerint elmondani őket, Trinkelné Tóth Nikoletta, Mackóné Zsolt, Katica, Medzsibrickiné Gyöngyi, édesanyám Lovász Nildikó, és testvérem volt a háttérben dolgozó, aki segített nekünk megvalósítani dolgokat. Mi ezt úgy gondoltuk, hogy ezt most mi egy alapként elkészítettük, és ez egy ilyen közösség összekovácsoló esemény lenne. Azt fel is hívtuk a falusiak figyelmét, hogy aki szeretne, az jöhet és díszítheti. Rengeteg felajánlást kaptunk falusiaktól, díszeket, locsolókannákat, ezeket mi mind szeretnénk majd felhasználni. Természetesen a bálák még nincsenek kész, szeretnénk díszeket, és mi úgy gondoltuk, hogy szezonálisan mindig öltöztetve lesznek, tehát őszre, térre, aztán majd meglátjuk, hogy hogy alakul. Milyen volt az emberek fogadtatása a bábukkal kapcsolatban? Nagyon örültek neki, ugye reggel óta csupaszon állt itt a bábú, és akkor ugye mi ezt délután már felöltöztettük, aztán mindenki meglepődve írt nekünk, hogy hát reggel itt még semmi nem volt, és milyen jó erre hazatérni és ezt látni. Igazából már aznap este nagyon sokan voltak kint, és fényképezkedtek, és egyébként rengeteg üzenetet kaptunk interneten is, hogy ez egy nagyon jó dolog, és hogy köszönjük szépen mindenki nevébe, hogy ezt mi megcsináltuk. A bábuk alapanyagát, a szalvabálákat Danyi László ajánlotta fel, amiért hálásak az ondiak, akiknek pedig kedvük van, lőhetnek egy közös selfit az ondi szalmalegénnyel vagy szalmalánnyal. Hosszas felújítási munkálatokat követően július 27-én ünnepélyesen is megnyitották a Szerencsi Alba gyógyszertárat. Az újítások a helység szinte minden zugát érintették, a raktártér megnagyobbításától a védelmi rendszer kialakításán át egészen az új padlólapok lerakásáig. Az Alba gyógyszertár megnyitója köszöntőkkel vette kezdetét, mely során először dr. Harda Kristóf, az Alba gyógyszertár vezetője tartott beszédet. A felszólalás során köszöntött a jelenlévő háziorvos kollégákat és az ő asszisztenseit, emellett a város és a környék háziorvosait, a gyógyszertár kiemelt partnereit, a Tokaj Idősek Otthona vezetőségéből, nem utolsó sorban pedig a pályázat író csapat tagjait, akik nélkül nem valósulhatott volna meg a patika felújítása. Ezt követően köszönetet mondott a gyógyszertár dolgozóinak, aki a munkátokkal járó zaj és por ellenére biztosították az Alba gyógyszertár folyamatos működését, illetve feleségének, Molnár Nikolettának is, aki a pályázat összeállításában és a megnyitó ünnepség megszervezésében nyújtott segítséget. Gyakorlatilag mindent sikerült felújítani a átépítés során. Kezdve onnan, hogy az épület kapott egy komoly hőszigetelést, nyilázárókat lecseréltük, megújítottuk a fűtésrendszerünket, a teljes villamos hálózatot újrahúztuk, és talán a leglátványosabb, és amit talán a betegek is leginkább észrevesznek, az az oficina, vagyis a betegtér, ahol most állunk, és ebben egyedülálló ez a szabad polcos rendszer, amit itt láthatunk, ugyanis itt a készítmények, termékek nem a tára mögött helyezkednek el, hanem kint a vásárlói térben, és így a betérő vásárlók, betegek szabadon levehetik a termékeket a polcokról, megnézhetik az összetételüket, számszámokat, árukat, és saját döntést tudnak abban is hozni, hogy melyik termékre essen a választásuk. Persze, hogyha segítségre van szükségük, akkor néhány lépéssel odafáradnak hozzánk, és teljes körű szakmai segítséget tudunk nekik nyújtani. Mire utal a gyógyszertár neve? A gyógyszertárunk neve az Alba gyógyszertár. Ennek a latin szónak a jelentése az, hogy fehér. Ez talán az elmúlt évtizedekben ez a tisztaságot jelképező fehér szóra hajaz, hogy Alba gyógyszertár. Másrészt pedig az Alma gyógyszertár is vagyunk, ami egy hálózatnak, egy franchise hálózatnak a tagja, és igazából itt van egy kis átcsengés az Alma, illetve az Alba szó között.
Ezt követően dr. Bobkó Géza alpolgármester vette át a szót, aki örömét fejezte ki az iránt, hogy az Alba gyógyszertár felújításával is fejlődik Szerencs városa, a lakosok pedig ezáltal európai szintű ellátást kaphatnak. Végezetül Lázár Szabolcs, a Patika Management ügyvezetője osztotta meg gondolatait, pozitívumként kiemelve azt a tényt, hogy az orvosok, az önkormányzat és a gyógyszerészek szorosan együttműködnek és együtt dolgoznak. Köszöntőket követően sor került az ünnepélyes szalagvágásra, majd ezt követően következett az állófogadás, ahol különféle étel és ital várta a vendégeket, akik ez alatt megismerkedhettek a gyógyszertár belső helyiségeivel is. A vízimentők magyarországi szakszolgálata a nyár folyamán rendszeresen mutat be nagyon rövid filmeket, amelyek a vizek veszélyeire hívják fel a figyelmet. Vízitúrázás során kerülhetünk olyan helyzetbe, ami ijegységet vagy akár pánikot is okozhat. Ez még gyakorlott túrázóval is előfordulhat. A pánik vízben életveszélyes lehet, a mentő mellény viselése ilyenkor életmentő. A következő részből megtudhatjuk, hogyan tudunk segíteni a bajba jutottakon. A vízbefulladások oka nagyon gyakran a pánik. Még jó úszók is pánikba eshetnek egy váratlan helyzetben. Mentő mellényben még akkor is a víz felszínén maradsz, ha pánikba estél. Szerencsi Városüzemeltető non-profit Kft. Fenntartásában lévő Simai Ifjúsági Tábor és Vendégház a környék legkedveltebb kiránduló helyei közé tartozik. A hegyek között fekvő falucskába többek között Nyíregyházáról, Budapestről és Debrecenből is érkeznek turisták, így tavasztól ősztig teljes a kihasználtsága. A Simai Ifjúsági Tábor az akkori nemzetközi gyermekévben 1979-ben épült, első évtizedében főként úttörő táborokat bonyolítottak le. A rendszerváltozás óta a létesítmény tulajdonosa Szerencs város önkormányzata. Az elmúlt években a létesítmény nagyszabású felújításokon ment keresztül, elsősorban a Szerencsi Városüzemeltető Nonprofit Kft. Által elnyert nettó 32,7 millió forintnak köszönhetően, amit így a javításokra fordíthattak, ezek közé tartozott például a nyílászárók cseréje, az épületek szigetelése. Szerkesztőségünk ezúttal annak járt utána, hogy vajon a két évnyi koronavírus járványt követően a Simai tábort kevesebben keresik-e fel 2020 előtti időszakhoz képest, vagy sikerült visszatérni a régi kerékvágásba a látogatók számát tekintve. Érdeklődésünkre válaszolva a létesítmény fenntartója közölte, hogy a két évnyi pandémiás időszak alatt jelentősen megcsappant a látogatók száma, azonban az idén májusi nyitásuk óta 429 főt fogadtak több mint 1000 vendégészakával. Az év hátralevő részében is maximális kihasználtság mellett működik a létesítmény. A számokat tekintve ez 12 csoportot jelent, körülbelül 276 fővel és 1035 vendégészakával. Arra is kitértek, hogy a szálláshelyen 2 darab 2-fős és 5 darab 3-fős apartman, illetve 4 darab 9-fős és 2 darab 10-fős apartman található, ami azt jelenti, hogy összesen 75 darab férőhely várja a pihenni vágyókat, akik előszeretettel térnek vissza Simára. A szálláshely immáron nem csak az iskolák és a különféle szaktáborok, hanem a családok körében is egyre népszerűbbé válik, de a sportegyesületek is egyre gyakrabban ide szervezik edzőtáboraikat, és a cég
cégek is csapatépítő tréningjeiket, értekezleteiket, szakmai napjaikat. A pályázatnak köszönhetően a táborozók részére 30 darab kerékpár is a rendelkezésére áll. Minden apartman fel van szerelve konyhával, fürdőszobával, ezen kívül telefonos és internetes hálózat is kiépítésre került. A simai tábor egyik legnagyobb vonzereje a tábort körülvevő festői táj, amely közé tartozik az Aranyosi Völgy és környéke, vagy a simai kilátó, de a közelben halad át a Kék Túra útvonal is. Az Árpád közösségi háznak és a Nagyudvarnak köszönhetően sportesemények, főzőversenyek és kézműves foglalkozások is megtarthatóak a tábor területén. A simai ifjúsági tábor arra is büszke lehet, hogy nemrégiben 4 napraforgós minősítést kapott. A napraforgós egy minőségbiztosítási rendszer, alapvető célja pedig a falusi szálláshelyek osztályba sorolása. Ez egyben azt is jelenti, hogy a helyszín az elvárásoknak megfelelt 99%-ban teljesítette a követelményeket, ezáltal újabb 5 évig viselheti a legmagasabb besorolásról szóló védjegyet. Tisztelt nézőink! Műsorunkat megtekinthetik az interneten is a Globa Televízió YouTube csatornáján, az applikációnkban és a közösségi oldalunkon. Észrevételeiket, javaslataikat az info@globotv.hu e-mail címre várjuk. Kollégáim nevében is köszönöm megtisztelő figyelmüket. Friss híradóval legközelebb jövő héten szombaton 17 órakor várjuk Önöket. Nézzenek minket továbbra is, viszontlátásra!